Így? Na de várjál, Gergő, most ide rakom. Itt akkor megakadályozom ezt az átlót. Így most megakadályozom. És akkor, na. Mindegy, nem is annyira egyszerű ez a játék. Tóth Gergő Gomuku Európa bajnokkal és világbajnoki második helyezettel vagyok itt, és gomukozunk, ami nagyon hasonlít az amőbához. Hát mindenki amőbázott már életében, a matek órákon, vagy azok szünetében, és aztán a végén ugye körbe rajzoltuk azt, amikor kijön az 5. Itt is erről van szó, de azért ennél sokkal bonyolultabb. Mi az, ami megkülönbözteti igazából mondjuk az egyszerű mezei amőbától ezt? Az amőba maga a név az igazából a magyarok kreativitásából jött létre. Ugye a négyzetrácsos füzeten játszottunk iskolában, és hogyha vége volt a partinak, akkor körbe rajzoltuk, és akkor egy ilyen amőba formájú objektum keletkezett. Hát annak az amőbát ugye valaki elkezdi, a másik folytatja, és igazából annyi a szabály, hogy 5-öt kell kigyűjteni. Itt egy kicsit komplexebbek a szabályok, van egy ilyen megnyitási szabály, hogy kiegyenlítse a játékot, illetve teóriák vannak, játékelméleti dolgok, és az egyszerű szabályok után ez egy igen bonyolult játék. Hogy ez a játék bonyolultá tud válni, alapvetően egyszerű szabályokkal, ugye ebben van mind a művészet. Itt látunk egy nagyon nagy sakktáblához hasonlít ez tulajdonképpen, amin játszunk, és ott jön a trükk, hogy igaz, hogy mindig a fekete kezdi, de aztán lehet variálni ebben, tehát hogyha a fekete kezdene, mint ahogy kezd is mindig, akkor egy idő után behozhatatlan előnyre tenne szert. De ezt kiküszöböli a játék. Hogyan? Így van egy úgynevezett kezdési szabály, és az annyi, hogy az kezdőjátékosnak 2 darab feketét... Most leveszem, itt én ügyetlenkedtem, addig itt leszedem ezeket. 2 darab feketét és egy fehér követ kell a táblára helyeznie, és az ellenfele választ, hogy feketével folytatja, fehérrel, vagy letesz még 2 követ, tetszőlegesen, és akkor újra az első játékos választ. Ez bizonyult eddig a legjobbnak arra, hogy kiegyenlítse a játék elé túl nagy előnyt. És hát nem kell hozzá más, csak 100 fekete, meg 100 fehérkő, meg 3-5 óra ugye az ember életében, ha éppen akad ennyi. Milyen a Gomukunak a hazai helyzete? Mert hogy azt hallottam, ennek ellenére, hogy ez egy nagyon népszerű játék, mondjuk, vagy ennek a butább formája, ugye, amit az amőben, amiről beszéltük, és mégis úgy kell vadászni a versenyzőket egy-egy eseményre. Valóban az itthoni helyzet nagyjából abban merül ki, hogy van pár jó játékos, akik veszik az időt, fáradtságot arra, hogy elmenjenek mondjuk élő versenyekre, legtöbbször külföldre, és hát ez a pár játékos hozza az eredményeket. Nincsenek egyesületek, nincsen szövetség, volt rá kísérlet a múltban, de ez még nem sikerült egyelőre, úgyhogy most ilyen magányos harcosok vannak. Miközben vannak világbajnokaink, és hozzuk külföldről az eredményeket. De hogy kell elkezdeni, ha itthon ez ilyen gyerekcipőben jár, akkor mondjuk, hogyha Európát nézzük, ahol nagyobb lehetőség van, Németországban vagy Franciaországban, akkor ott tényleg vannak ilyen nagy Gomuku közösségek, szövetségek, nagy hívű versenyek, szponzoráció esetleg. Szponzoráció az jó lehetne. Igazából ez is ilyen közösségekből szerveződött, és azok a nemzetek, ahol ez népszerűbb, az főleg Lengyelország, Csehország, Észtország, Oroszország, és nyugatra nem is nagyon jellemző, ott sem fedezték még föl, és ezeknek az országoknak hála szokott világbajnokság, Európa-bajnokság, nagyobb nemzetközi versenyek létrejönni. És milyenek ezek a versenyek? Ugye említettem korábban, hogy te Európa-bajnok vagy világbajnoki második helyezett, ezek milyen élmények voltak? Ezek mindig nagyon jó élmények, függetlenül az eredménytől. Nyilván, hogyha jobb eredményt ér valaki, akkor jobban emlékszik rá, de nagyon jó a közösség is, élőben teljesen más játszani, mint ahogy mi is most játszunk. Lehet egyébként online is játszani, ezeknek az élő versenyeknek megvan a varázsa. Általában hosszabb időlimittel játszunk, ugyanúgy, mint mondjuk sakkozók, 40-50 perc, a VB az 135 perc, plusz 30 másodperc lépésenként, úgyhogy ott már ilyen 4-5 órás partik szoktak és amilyen verseny lesz most itt 3 hét múlva Magyarországon, ami nem titkoltan a sport népszerűsítését is szolgálja, az milyen rendezvény lesz? Ez egy úgynevezett magyar Meijin verseny lesz. Meijin bajnokot jelent japánul, és most az lesz a különlegessége, hogy jönnek külföldről is
Csehországból, Szlovákiából, Ukrajnából játékosok, hogy megmérkőzzenek a címért. Ez a VB és EB-k után a leghosszabb időlimites verseny, és 1 órás lesz a gondolkozási idő játékosonként, és igazából ez egy 2 napos verseny lesz, amit majd közvetítünk online is. Hát szerintem figyelj, hogy ezek után elég sokan szerintem kedvet kaptak, nézzen mindenki utána, és akkor keresse meg ezt a bizonyos versenyt, ami nem sokára 3 héten belül lesz. Köszönöm, hogy elhoztad a Gomukot, és megmutattad nekünk, és beszéltünk egy kicsit róla.